Bence, mennyi? Megnézted már bankszámlátokat? Hogy? 250. Mondod, hogy nem lehet az. Megnézted már bankszámlátokat? 1000-est adod, ha? Majd ilyen. Adatod már? Könnyen előfordul. Jaj, valaki hív, csak nem a Gabika. Nem a Gabika. Na, Hali. Ciao. Hencsi! Járj, és fogjuk fölállítani! Hencsi! Járj, és fogjuk írni alá! Hát ez tényleg nem Dobjátok! Gyere, fiúk! Nem vagyok szarva! Nincs félre, pecsetek be! Már akkor megint majd öltöm ezt. Hát ez nagyon komoly! Ez után én jövök! Csabóka és azt mondta, ugrik. Ide! Ugrik megint! Ő apa? Hol van a Csabó? Igen? A fény az megszökte a Csabókának velem. De igen, hogy jól mondtál, és a édeskés meg, hogy a cukrot kell tenni, hogy én is nem Következő öltözne be fel, hagyja fel. Abban miért nem gondolja meg, hát addig addig. Én nem fogom meggondolni, Jumi, amit kimondom, akkor leugrok készre. Én csak gondolt, azt leugrom. Én meg oda megyek a Csabókámhoz, fényezek egy kicsit, és most ülök vissza én is. Ha most oda lesz az elnökség, nem ugrik le. Igen? Ne félj! Gondolod meg magát. Tudom, hogy már Majd te mikor leesnél? Hát mi sírunk? Nem, kékfény! Kékfény. Hírekben lesz ebben a tényekben. És az államcsatára meg tombolyunk! Mai gumikban nem lehet megbízni. Nem, hát hogy most Encsének az a kígyós, meg az a másik is bejött, akkor túl teljesített a terve. Azt mondtam, hogy nehogy ő fölment és bejött. Mondtam neki, hogy figyelj, 2 évvel ezelőtt, amikor megjelentük a sárga pudon, akkor hogy be volt tolva? Most már semmi. Ja. Ja. Gyerekek, nem állom az arra, hogy onnan leugrani. 2 évvel ezelőtt a Jánoska meg én nekünk bevettük a sárga pitont, és nagyon be volt tojva. Mindjárt szóltok, jön itt a szó. De hogy Encsit is kell, ha Encsit is lehozzák, hazamegyek. Akkor már leugrasz, te is. Lehet, hogy be kell mutatnom, hogy kell csinálni. Nem, szerintem le fogunk rögtön. Le. Hencsi le fog ugrani, igen. Mert a János és ott rászkodott meg egy pillanat. Nem, a Jánoskának az volt a baj, szerintem, hogy bestresszelt és hány ingeredet. Hát azért ott szerintem ott leugrott be. Nem ugrott le, csak fölment, mert nem lett leugrott. Hány ingerel De úgy, hogy azt mondja, marha szarú volt, nem bent az még hogyha ugrálkát, elhányta volna. De úgy, hogy nem leugrott persze. De leugrotta magát, jó? Így fölment. De leugrotta magát? Hogy? De leugrotta magát? Majd nem bízom benne. Lányokban több vér van, mint a fiúkban. Az biztos, az biztos. Ugrani szeretnél? Veronika. Pénztárcát, azt nekem is odaadhatod. Nagyon fáj. Nem, de csak stresszelsz, azért fázolsz. Olyan magasan vannak, hogy már a fényt látom. Kommentárt mondjál már rá valami értelmeset, mondjál már valami kommentárt alá. Hátra megyek, mindig mondasz kommentárt alá. Nem én akarok mondani, te mondjál. Tényleg csak a fény. Oda néz, ott a fény.
fény. Ott a fény az éjszakában, uramisten. Ott megy utána, akkor fény. Ja, egy biztos, Lili mondta, nagyon szereti. Reméljük nem kell venni, mert most drága. Le fogunk. Nem hiszem el. Uramisten, felhúzták a csúcsig! Ura, fenn van a csúcson! Fenn vannak, figyelj. És most csak el kell, hogy engedjem, el kell, hogy lazuljon most már, csak annyi dolga van. Annyira, figyelj ide. Még egyszer az életemben nem csinálnám meg. Isten! Mit csinálnak? Figyelj. Nagyon. Közvetítsed már! Nagyon Ez benne lesz durva. az RTL klubban, benne lesz. Figyelj. Ez nagyon durva lesz. Figyelj. Van vér a Gondolkodik, picába, le hidd, fog leugrik ugrani. mint a szél. Le fog ugrani, figyelj. Nem fog egyszerűen Nem. semmit. Benéz, hogy na! Gyerekek, ezt nem Gyere! lehet csinálni. Gyere! Jó, bátran! Gyere! Hagyd levegel! Gabika! Itt van hülye. Én vagyok az. Jaj! Mert most kiugrik. Ez a legszarabb egyébként, ez a legszarabb. Elgondolni, hogy most mi is lesz. Nem, most. Ez már második próbálkozás? Nem. Első? Figyelj. Leugrik a csaj. Mondtam neki, hogy lökesse ki magát, hogyha nem mer. Ja, ugye. Előre, mehetetik, hogy most nem lett egy előre. Fogadó kutya legyek, ha én onnan kiugrok. Tudod, hogy Jani! Szia, Jani! milyen félelmetes? Jani, te ugrottál már? Nem a faszom. Ha most idegesít, várja, hívogassunk a Janit is, hívogassunk. Riflik, hol van Riflik? Gyere! Nem örül a telefon, nyugorjál! Ne dobjuk meg ki az ablakon, kiszedjük! Lökest ki magad! Aha, igen. Most már, igen. Kilökik. Ugyanúgy ugrik, mint én. Figyelj. Jó voltál! Szuper vagy! Most elmondom nektek, hogy holnap estig vigyorog. Az adrenalin most tetőfokára ment. Ügyes vagy! Nem érted, jönnek! Nem érted, jönnek! Itt mindenki magány csak. Csabika! Még egyszer nem ugrunk! Azt gondolom, Állj, már nem hogy ugrok. rátörünk az elméleti posztra. Ez a legszarabb, hogy így megfordítják. Ügyes vagy! Hogy? János leugrik, mindjárt ugrik el. János is leugrik, vagy leugrott már. Ugrott? Csaba, nem az a valami onnan leugrani. Oda felugrani! Isten veled, Ricsi! Isten veled! Motorod enyém lehet! Köszi! Láttad, hogy fordított, én vert a motor! Na, még kísérőnek. Még vagy egy gyerek, nem még egy kísérőnek. Ügyes volt! Olyan volt! Jaj, de ügyes! Bence! Igen? Ha nem lehet, nem kér azt menni. Menjünk el! Ugorjál le! Nem piti volt, lányom. Ügyes voltál! Milyen volt? Jó volt azért, vagy? Nagyon jó! Végén, amikor már gumit érezted akkor. Így van! Tényleg? Adi nagyon szar, ugrik. Tök jó fej volt a srác. Ugye? Nézd, akkor elnéztem, és
De mit is láttuk olyan sokáig? Mert mondtam, hogy nem akarom, sokat, de akarom. Menjünk Elegem vagy, mindenkiben szerint azt mondja, hogy nehogy fog, így csinálj. És akkor mondtam, hogy lök meg. Jó, de rám néz. Ránéztem, és akkor lementem. Ugye, hogy nagyon jó volt. De hogy Gabi, ugrok, Gabás kísérőlök. jó, rendben. Mencsi, diszkoljuk rád. köszönöm. Adják Gabiszka, adják meg is rád Biszka, hogy gyere. Te is leugratsz! Hát így kiugrok, hogy más. Kurva jó, hallod? Na, Gabás följön velem kísérőnek. ugrasz! Ugrasz! Te is? Nagyon néztük, de tényleg nem szabad lenézni. De azt tudtam, hogy ránézek, és tényleg úgy Pénz, apró pénz. Csaba. Ki van fönn? Ricsi! Nagyon sikítottam. Ricsi, figyeljtek, Ricsi van fönn. Az nem szarozik. Hát látom. Figyelj! Ricsi, ugorj már le! Jó buzi vagy, Ricsi! Ricsi, ugorj már le, mire vársz? Gabi! Nézzétek, a gumi el van szakadva, a gumi félig, nézzétek! Rojtos, látjátok, milyen rojtos? Itt voltam lent. Nagyon jó. Csak tényleg azt kell, hogy leugorj, és mondjuk ezek így van. Egyébként tényleg az a nehéz, hogy rászáll magad, hogy elugorjál. De ha nem szállod el magad, akkor ugyanúgy. Vanad remű? Nagyon jó. Nagyon jó. Nekem az ember a világba kimennek. Nem mentünk föl vele. Én felmegyek. Visszaadtam. Kapcsi. Visszaadtam. Pedig ennyire voltál te is velem. Motor kulcs. Nem. Na, ki merre csinálj kötényű? A nadrágot nem veszed? De voltál. De várjál, még nem eszköztél le, mert még a fiúcska után. Tegnap is kiküldted. Vissza voltál.